Na, szóval, na, üdv mindenkinek. A mikrofont húzhatjuk egy kicsit feljebb talán. Így lesz a jó, vagy nem? Mondjam Maxtra. És akkor a játékhang is mehet kicsit feljebb. Mondjuk. Na. Mint láthatjuk, ez nem más, mint a Fallout New Vegas. Úgyhogy felesleges pazarolni a szót, kezdjük el a játékot. War never changes. Szokásos Fallout szöveg. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed,
what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law. As the Republic grew, so did its needs. Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River. The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn, training drums beat. Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business, under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier, hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse. You got what you were after, so pay up. You're crying in the rain, Pally. Guess who's waking up over here? Time to cash out. Will you get it over with? Maybe cons kill people without looking them in the face. But I ain't a fink. Dig? You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling must seem like an 18-carat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start. Na, akkor game over. Jó játék volt. Ezek a DLC-k. Megnézzük, hogy ez mi. Lehet, hogy ezeket eldobom a picsába. Bazdmeg végtelen cuccot kaptam. Na, mi a nevünk? És úgy gondoltam, ha már retro, akkor valami retro kötődésű nevet is adok, úgyhogy mi leszünk Dick S-Man. A méltán híres. Nem tetszik Doc Mitchellnek. I take pride in my needlework, but you'd better tell me if I left anything out of place. How'd I do? Reflektron? Mi a fasz? Jaj. Látni, a Dick S-Man férfi, ezért férfiak leszünk. Hát... Tudom customizolni, jó. Ez nem lenne egy rossz kezdés. Végigpörgetjük azért.
Jó, azt tetszett a legjobban. Ő kell. Mondom ő. Customize. Aj, nem... Shape. Hűha. Jó. Jó, eddig jó. Forehead. Így. Nem, ez itt tetszik. A szemöldöke. Eyes, az jó lesz. Nose. Ezeket... Azért nem lehet külön-külön állítani, mert mindegyik függ egymástól. Vicces. Jó lesz. Na, gyönyörűek leszünk. Annyi már biztos. A haját azt... Ja, várj. Shape, tone. Ja, Jó, ne az maradjon ilyen. Vagy, ne. Érdekes színű. Legyünk ilyen nagyon fehérek. Nincs is musztásom, bajszom. De miért nem tudom a haját, miért nem tudom állítani? Ennyit tudok, shape, tone. Chin, semmi. Jó, erre következő, jó, oké. Rage. Hát, ja, legyen ilyen öregecske. Hát, hasonlít, nem hasonlít, de... legalább hülyén nézünk ki. Na, nézzük. Na, majd a haj. Azt tudom, hogy milyen haja volt. Megnézem gyors. Hát én kopaszodó. Ez mondjuk nem rossz. Amúgy egészen hasonlít. Jaj. Hát legyen fekete haja. Ez így tetszik. Nyilván szakálla nincsen, hiszen katona. Jó lesz. We got most of it right anyway. Stuff that mattered. Okay. No sense keeping you in bed anymore. Let's see if we can get you on your feet. Oh, me? What? Why don't you walk down to the end of the room, over by that vigor tester machine there.
Take it slow now. It ain't a race. Mehetek? Jó, most mehetek. Nem tudom megnyitni az inventorimat. Ja, izét. Ez a... So far. special cuccokat. Go ahead and give the bigger tester a try. We'll learn right quick. Megcsináljuk. Na, activate. Activate. Na. Perception. Jó, már csak 2 pontom van. Endurance, az attól lesz több életünk. Arra biztos, hogy adok 1 pontot. Charisma. Intelligence, az nem feltétlen. Luck. Critical hits. Menjünk critical hitekre. Ugye itt azt mondom, csak vadszba lehet critical hitelni. Belevehetünk egyet talán. Azt strengthből levehetünk amúgy az. Azt szerintem nem kell annyira. Ez ugye az inventory weight. Ja, szóval, hogy az attól több cuccot tudunk elvinni. Amúgy nem rossz, de azt majd megoldjuk, azt lehet menedzselni. Charisma, abban nem vennék le. Intelligence, abból is levehetek egyet szerintem. Luck. Kapjon még 2-t a luck. Ja, de itt is hozzá tudom adni. Még egyet el kéne valahol. Endurance-re adhatunk még egyet. És akkor Perception. Accuracy. Adjunk a luckra még egyet. Luck. Jó. Szerintem így megfelel. With luck like yours, I'm surprised them bullets didn't just turn right around and climb back into the gun. Well, we know your vitals are good, but that don't mean them bullets didn't leave you nuttered in a bighorn and dropping. What do you say you take a seat in my couch and we go through a couple of questions? See if your dogs are still barking. Na, hát nézzük. All right. I'm gonna say a word. I want you to say the first thing that comes to mind. Dog. Dog. Cat. House. Shelter. Night. Campfire. Enemy. Swiss cheese. Mi a fasz? Crush, bribe, stab, vaporize. Ez a reasonable. Értem a szót, de legyen vaporize. Torch. Mother. Caretaker. Okay. Now I got a few statements. I want you to tell me how much they sound like something you'd say. First one. Conflict just ain't in my nature. Hát, mondjuk, agree. I ain't given to relying on others for support. Mi? Nem lehet, meg kéne, hogy ismételje meg? Legyen agree. I'm always fixing to be the center of attention. Go disagree. I'm slow to embrace new ideas. Disagree. I charge in to deal with my problems head on. Legyen. Almost done here. What do you say you have a look at this? Tell me what you see.
What? Hát egyiket se látom. Broken chain. Azt hogy lássam ebbe? Ha legyen a chemical Okay. reaction. How about this one? A sípet szíj, azt még bele is Last láthatom. Mushroom cloud, ezt meg hogy? Head on a pillow. Bearded ment még valahogy beleláttam, ez a két szemelc, meg a szakála. Más nem. Well, that's all she wrote. I She. don't have nothing to compare it to, so maybe you'd better just have a look at the results. See if it all seems right to you. Ó, ja, hogy... Aha! Midi weapont, ezt ki is vettem. Science. Nem, sneak. Kell nekem sneak. Guns kéne inkább. Mini weapons, guns. Speech nem. Lockpick. Energy weapons. De azokat nem akarok annyira használni. Lockpick, az tuti hasznos. Ez is hasznos. Legyen így. Before I turn you loose, I need one more thing from you. You got a form for you to fill out so I can get a sense of your medical history. Just a formality. Ain't like I expect to find you got a family history of getting shot in the head. Aha. Hát ez nem lenne rossz, csak ugye a hátulütője az nem olyan jó. Ezt lehetne. Ezek ilyen random encounterek. Legyen. Crit-te akarok menni, de ez nem tudom, hogy megírja plusz 3% crit, azt nem tűnik soknak. És a hátulütője a 15%-kal gyorsabb, az meg nagyon soknak tűnik. Úgyhogy... hát... Ennyi igazából. Már nem nagyon... Nem nagyon tetszik egyik, másik se. Come with me, I'll see you out. Nem öltözhetek fel? Ez kidob a Kidob a házból így mesztelenül, bazd meg.
Here, these are yours. Was all you had on you when you was brought in. I hope you don't mind, but I gave the note a look. I thought it might help me find a next of kin. But it was just something about a platinum chip. Well, if you're heading back out there, you ought to have this. They call it a Pip-Boy. Valószínűleg azt a... Vaults they made before the war. We all got one. Ain't much used to be now, but you might want such a thing after what you've been through. I know what it's like having something taken. Chip, minek hívják a chipet? And put this on too, Pókerbe. so the don't pick on you for lacking modesty. Na mindegy. Szóval hogy azt lopta el tőlünk a kockás öltönyös srác. Kösz, hogy Don't mention it. It's összeférceltél. You should talk to Sunny Smiles before you leave town. She can help you learn to fend for yourself in the desert. She'll likely be at the saloon. I reckon some of the other folks at the saloon might be able to help you out too. And the metal fella, Victor, who pulled you out of your grave. Anyway, you ever get hurt out there, you come right back. I'll fix you up. But try not to get killed anymore. Hardcore mód. Na. Jó, nem kérünk most abból. Milyen nehézségem vagyunk egyáltalán? Kérkem, cinematic, hardcore mód, jó, normál. Én elfogadom most a normált, mert hogy... Jó. És akkor megnézzük a Pip-Boyt. Hú. Ha, items. All weapons fall under skill, bla bla bla. Aha. Jó. Binokulares. 9 mm pisztoly. De ez elég szar kondícióban van, na? Machete. Grenade rifle. Caravan shotgun. Throwing speed. Weathered. 10 mm pisztoly. Jó, hát... Mod. Nincsen modom. Hogy tudom repair-re? Ja, maintain, ott van erre. Repair. Nem tudom, jó. Damage threshold. És van condition, light, medium, heavy. Jó, hát szerintem light armort használnék. Jó. Tribal raiding. Isten. Ez is light. Lightweight metal armor. Jó. Aha, jó, hát valószínűleg ennek lesz a legjobb damage thresholdja. Viszont agility -1. Nem tudom magam megnézni szemből. TFC. Úristen. Jó. Hát... elfogadható. Megnézzük a controls-t.
Action mapping. Attack. Block, ready, reload, run, always run. Change you, big boy, bait, what, ammo, swap. Grab. Jó, grab, hát lehet, hogy használni kell, úgyhogy átrak. Ja, jó. Megvan fordulni, hát átrakta angolra a billentyűzetet, biztos ez számítógép. Jep. Nem. Akkor máshogy érzékeli a játék. Mindegy, az engem nem zavar. És nem tudom elrakni a fegyveremet? Ja, nem a tabbal megyek vissza, jó mindegy. Jó volt, F-fel váltok. Szét. Ja, nincs beeklippelve fegyver, de van, csak valószínűleg nem, nincs. Nem, itt még nem tudom elővenni. Mindegy, akkor kimegyünk. Azt a kurványám. Aha, jó. Oké, tehát már 60-as a level cap. 65. Ja. Aha, jó, el tudom rakni a fegyvert. Ezt így csak tudom magam megnézni előre. Na. Mindjárt jövök, hozzak valami innivalót. Na. Úristen. Akkor már 70-es a max level. Na, azt mondták nekem, hogy menjek a szalomba. Ami meg... az lesz ott. Nem, ez Victor's Shack. Schoolhouse. Ja, ott van a saloon.
General Store, mennyi capsem van? HP, DT, caps 18. Jó, hát azzal még boltba menni valószínűleg fölös. Reloading bench, workbench. Mit tudnánk csinálni a workbenchnél? Cosmic knife. What the fuck? Ott, ja, X-el lépek ki. Ja. Meg kell szokni a... What? Nem tudok bemenni a... Szóval az Easy Pete. Howdy. What can Easy Pete do for you? The one in the fancy suit seemed to be calling the shots. That's as much as I know. Other folks in town might know more. Word of advice, though. Honnan tudja, hogy kitámadott meg? Watch out. The man's got cold eyes like a snake. Can't be trusted, I'd say. Was a prospector until I decided to settle here to get away from the NCR. Now we'll just take it easy and help out with the Brahmin and Bighorners. De most nem érdekel. If you go poking around some of the abandoned places around here, like the schoolhouse, critters move in there sometimes. Milyen fegyvereim vannak amúgy? Ja, Granite Rifle, igen. Azt akartam én megnézni. Ja, meg van egy ilyen shotgunom. Jó, király. Cheyenne, stay. Don't worry, she won't bite unless I tell her to. Yeah, I guess there's a thing or two I could show you. Sounds like you need all the help you can get after what they done to you. Meet me outside, behind the saloon. Oké, megtanít lőni, azt hiszem. Szóval ellopni innen nem lopunk el semmit egyelőre. Egyelőre, nem is akarok. Nem csak egyelőre. Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there? Take this and try to hit a couple of them. Oké. Ja, equipelte is nekem. Az király. Hopp, az mellé. That's the right idea. Look down the sight. What? Az hogy nem talált? Try crouching down and staying still. It'll help your aim. Nice shot. Well, that's a start. But I don't reckon you came to me to learn to fight sarsaparilla bottles. Tell you what, I gotta go chase geckos away from our water supply anyway. Darn critters are attracted to it. Why don't you come along? Igenis. Menjünk Follow amúgy. me. It's just down to the southeast a short ways. Ezzel a fegyverrel nyomjam? Tudok amúgy favoritelni dolgokat? Nem úgy fest. Jó. Na, haladjál, Sunny. Mondom, haladjál. Ez a kutya... Szegénynek a kutyája, az meg mindig elé mászik. Hear that up on the ridge behind me there? We got some geckos to clear out. Bunch of little monsters is what they are. Seems like Doc Mitchell treats more gecko bites than anything else. Let's see if we can get a little closer. If we move quietly, we can get the jump on them. More likely to hit something vital that way. Úgy izét akartam.
Controls, action mapping. Watts. Azt legyen már a Kun. Az automove-ot úgyse fogom használni. Okay, you're on. Go give him hell. Hol vannak? Ott. Az ott. De ott. Ott van egy. Jézus. Jó, az egész könnyen ment. Ja, kész is. See? You're getting the hang of it. There's 2 more wells that still need clearing. You want, you can come along. It'd be worth a few caps to me. Shouldn't take more than a couple minutes, especially with 2 of us. Come with me. Kipróbáljuk majd a Wattsot is. Welcome to the Voltec Assisted Targeting System. Nagyon jó. Értettem. Hát torzó. Ja, az már halott. Bacsz meg. De én meg az elvel lépek ki? Baszeg. Nem egy... Mi az? Hogy mondják? Egyértelmű a kezelése. Hol van? What? Ott fut. Várjál már meg, bazd meg. Ja, ő már meg is ölte a maradékot, vagy mi? Ja, közben kicsinált itt 3-at. Ah, hell's bells. There's not a day passes by I don't tell people not to come here by themselves. Some people, your word just isn't good enough for them. Then this happens. Well, it's a part of life out here. Best to accept it. But you did what you promised. Azok ott mi? Here with me. Here's my end of the deal. One more thing I wanted to show you. Thought I might teach you about living off the land. Mint a rossz helyen lennének a kutyának a szemgolyói, de... Interested? Nem tudom. Nem vagyok jó kutya anatómiában. Nem figyeltem, mit akarsz, menjünk. Alright then. We'll need a couple ingredients to get started. Gonna want some xander root and a brock flower. Let me think now. I know I've seen brock flowers growing up at the graveyard, and I seem to remember there being xander root over by the schoolhouse. Bring those on back to me, and we'll get cooking. Jézusom. Szegény kutya. Nem, hát ez... Basszeg. Jaj, ezek megöltek valakit, értem. Battle Cap. Na, hova megyek? Most van 2... Nem, nincsen térkép. Data. World map. Aha. Ja, most van 2 markerünk. 2 cucchoz, amit meg kell szereznünk. Mit írt? Miért írt ki ennyi dolgot? Nem tudom én ilyen gyorsan elolvasni. Nem figyelem mindig a bal felső sarkot.
Hopp, itt van valami piros pötty. Több is. What? De mi az? Ja, ott van valami bogár. Jaj! Takarodj. Menők ezek a mini forgószerek. De mi nem... nem lehet megnyitni a térképet. De what? Most eljöttem egy mellett konkrétan. Mindegy, megyünk a messzebbihez. Ja, sokkal gyorsabban megyünk amúgy. Úgyhogy nincs a kezünkben a fegyver. Amúgy tudja, azért mentem el mellette, mert nincsen izé. Nincsen marker a tárgyon, amit fel kell vennem. Már ha elmentem mellette nyilván. Na, megint ellenfelek vannak. Hát mentünk egyet. Mi baj lehet? Nem is kevés. Tele van bogárral ez is. Hát ezt lehet kikapcsolom bezd meg. Ez idegesítő kicsit. Az anyád! Ja. Hova tűnt? Előbb még ott volt. Ott van. What? Na végre. De ez hülye, most menekül. Ne menekülj már! Hát... De milyen pixel pontosan kell átcélozni? Na. Innen ástak ki. Na, még van egy valahol. Ez izé, Scorpio baszki. Nagyon sokáig mutogatja a hulláját amúgy. Na és mit kell? Ez kell? Ezt nem tudom felszedni. Lehet, hogy ez kell, csak nem pont az. Nem. Azt tudom már mi kell. Oké. Az fog kelleni ott. Brock Flower. Quest. Aha, igen. Brock Flower.
Ja, itt van a school. Ja, jó, hát basz meg itt jöttem el tényleg mellette. És én vagyok a hülye, hogy nem kell bemenni, ugye? Hogy be kell menni. Mit kell én nekem keresni? Sender Road. Hát jó. Megvan. Itt is olyan úgy tudok gyógyulni, hogyha iszok. Ilyen vízforrásokból, de hol van Sonic Smiles? Hát csak az az egy kérdés. Ah, ott vár rám. Let me see what you got. Yeah, these'll do just fine. Just fine. All right now. We're gonna be making something folks on the trail call healing powder. Go on over to that campfire now. Give it a try. Nem is ég a campfire. Healing powder. Plusz egy. Hát ez nem sok. Hogy... Ja. Az A-val Hey, that's not fogadod bad, el. see? All it takes to make a recipe is the right ingredients and the right know-how. Sometimes it won't be a campfire you need. Might need to do some work on your guns and ammo, maybe. Important thing to get is it's all the same idea. You just need to find the right place to set up shop. Workbench or reloading bench, whatever. Well, I hope that's enough to get you started. I'm heading back now. Hope I didn't miss anything good on the jukebox. Cheyenne would never forgive me. Hey, do me a favor. Trudy, she's the bartender up at the Prospector. Kind of the town mom. She likes to meet newcomers. She'd be cross with me if I didn't ask you to poke your head in and say hi. Jó. Kutyának a szemei nem a helyükön vannak. Királyság. Szünetelek egy pár percet. Telefonálnom kell.
Na. Dolog letelefonálva, ezt meg piát nem hoztam. Mindjárt jövök. Na. Pia idehozza. Most már mehet a játék is. Hogy kell... Van valamilyen speedrunnolós technika. Hogy valahogy... Hülyén ugrasz. És akkor gyorsan mész. De én csak lassabb vagyok így. Nyilván fogalmam sincs, hogy kell csinálni. Azért próbálkozom. Na akkor, ha még a szalomba kell bemenni, mindig nyomom a jét, hogy megnyomjam ezek a journalt, de ez nem létezik, tehát... Tudi... Ja, ezek meg a... Prim. Jó. Jó, megcsináljuk itt Good Springs-ba a dolgokat, mert ez a tutorial arja a játékban, és... Elvel exitelek, mert ugye el mint exit. Logikus. Csak néha az X-el exitelsz, mert X mint exit. Logikus. Nem zavart téged ez itt? Most már nem is fog. Na. I'm done being nice. If you don't hand Ringo over soon, I'm going to get my friends and we're burning this town to the ground. Got it? Ezt le lehet lőni? Now, if you're not gonna buy something, get out. Húj, júj. Hogy elszaladt. Gondolom a csapossal kell beszélni, Trudy. Well, you've been causing quite a stir. Glad I finally got to meet you. Welcome to the Prospector Saloon. Looks like our little town got itself dragged into the middle of something we don't want anything to do with. About a week ago, this trader, Ringo, comes into town. Survivor of an attack, he says. Bad men after him. Needs a place to hide. We figured he was just in shock, so we gave him a place to lie low. We didn't actually expect anyone to come after him. Az milyen jó revolver ott, azt el lehet lopni? Mert nem... Hát... Fura, hogy nem találta meg, mert nem nagy a Cobb város. hasn't exactly been looking for Ringo too hard. I think he's afraid that Ringo will ambush him, which is probably true. He's holed up at the abandoned gas station up the hill. You mean murder him? That's not our way, even if Cobb is scum. He can bluster and threaten all he wants. Jó. Mit fogtok Some of csinálni? the others, like Sonny, will probably stand up for Ringo if he asks for help, which he hasn't. Personally, I hope he sneaks out of town one night and takes the powder gangers with him. Chain gangs, really. The NCR brought them in from California to work on the rail lines. Problem is, it turns out that giving convicts a bunch of dynamite and blasting powder isn't the best idea.
was a big escape not too long ago. Some of them stuck together so they could make trouble. That's what we're dealing with now. Jó. Mindegy, másról akarok beszélni. Bár már kibeszéltük a témát. Mi történik, ha If segítek you were able to get Ringónak? Ringo out of this mess, you'd have a decent reputation around Good Springs. I'd even set you up with a discount. Oh, Of yeah. course, helping Ringo would also make the powder gangers mad, and they've got a lot of friends out there. Most mi történik, ha a Powder Gangersnek Don't know why segítek? you'd want to do a thing like that. Yep, you'd get on their good side, but people around here wouldn't appreciate it one bit. Jézus, mennyit lehet vele beszélgetni? Not much, other than they're a bunch of freeloaders who expected a few rounds on the house. I was able to get them to pay up, though. Of course, one of the great cons did knock my radio to the floor by accident, and it hasn't been working since. De szól a rádió, barátom. They were having some kind of argument about it, but the guy in the checkered coat kept shushing them. Sounded like they came in from the north through Quarry Junction. If that's the case, I can't say I blame them for not wanting to go back. That whole area is overrun with the kind of critters that just get mad if you shoot them. Merchants avoid that whole stretch of I-15 like it's radioactive, which it could be for all I know. Na, akkor merre I mentek, didn't hear mondjad már. exactly, but the leader was talking about the strip. Fellow wants to get there and avoid the 15, he'd have to go east. Take Highway 93 up. Sure, the outside looks okay, but I think something broke on the inside. There'd be caps in it for you. I do like to hear what's going on in the world. And that Mr. New Vegas seems like such a gentleman. There's always something interesting going on. But the biggest news has to be the come and dust up between the NCR and the Legion over the dam. Jó. Be careful out there. Szóval hallottuk, nem érdekes. Viszont engem ez a Magnum Revolver nagyon érdekel. Aztán Feeling thirsty? milyen van? Take care of that. Tudsz, hogy mit ad el? Aid, Trudy, Aid, jó. E mint exit. Ja nem, X, na igen, tehát X mint exit. Erről beszéltem. Be careful out. Na jó van. Mentünk egyet, mert miért ne? Jó, és akkor meg kéne javítani nekem a te rádiódat, ugye? Amit pedig... hogy a csöcsbe kéne. Gondolom a workshopnál. Vagy workshop, workbench. Nem. De odaadta. X mint exit megint. Odaadta, nem? Items. Például aid misc. Nem. Hogy a binokulár, az mi volt a weapon? Azt egyébként az is egy kurva jó kérdés. Jó, leszedem az ammót. Case. Bobby pin. Nem tudom. Nem akarom breakdown-olni. De valamit izélt, hogy... De hol a rádió? Ez lenne az? Repair of 20 or greater. Értettem. És most mi a... Megint jét nyomok? Miért nyomok jét? Data, quest.
Oké. Hol van Ringo? Várjál. Hol van Ringo? World map. Nyilván, aha, nyilván azt nem írja. De gondolom az lesz Ringo. A gas station azt mondta, hogy ott, igen, ott van Ringo. Vending machine. E, mint exit. De nem, aha, That's jó. close enough. Who are you, and what do you want with me? Sorry about the gun. You just caught me off guard, that's all. We got off to a bad start. Let's say we start over with a friendly game of Caravan. You know how to play? Yeah. He doesn't look very tough, though. I hear he's afraid I'll shoot him down from one of the windows when I see him. And he's right. I'll have a much bigger problem once his friends show up. There's no way I could handle all of them in a gunfight. My caravan was on the return trip from California and heading back to the company branch in New Vegas when we got jumped. Not even a drop your weapons and hands up before the bullets started flying. We put up a good fight, but there was too many of them. I took a few of the bandits down before I ran, so I figure their friends are out for revenge. Mit fogsz csinálni, barátom? As long as I can, assuming the town doesn't throw me to the wolves. I've got no chance against the gang on my own. Segítek. We just end up sharing the same grave if it's just the two of us. Now, if some of the other people in town were also on board... I was thinking of myself, actually. Who's gonna watch my back while I'm watching yours? Start with Sunny Smiles. She's been friendlier than most around here. Jó van. De azért elviszem a szemetedet. Turpentine. Empty szó, ez nem Nuka-Cola? Hoppá, raktam. Nem lehet fel... Annyira a modern játékokhoz vagyok szokva. Megpróbáltam hosszan megnyomni az E-t, hogy felemeljem, de hát ez nem úgy működik. Ja, de bazd meg, hát az izével, az Y-nal fogom meg. Külön gomb, amúgy bazd meg, sokkal jobb a külön gomb van rá. De most úgy komolyan. Na. Hi there. Sticking around Good Springs for a while longer? Say no more. I'm in. Ez gyors volt. Well, that was easy. Joe Cobb talks about leaving us alone if we hand over Ringo, but I know his type. He and his friends will come after the town eventually. However, between you, me, and Ringo, we aren't exactly a force to be reckoned with. A lot of people around here look up to Trudy. If you could convince Trudy to join us, some of the folks in town might decide to help out as well. I know Easy Pete's got a stack of dynamite somewhere, and Chet just got a shipment of leather armor we could borrow. Talk to them as well. Finally, there's a good chance we'll all end up with extra holes in us. So if Doc Mitchell could cough up some extra stim packs, that'd be great. A silver tongue would help. Silver Convincing tongue. Trudy that we had a good plan to win the fight would also help. Mi az? Ja. Igen, tehát hogy legyek jó izéből. Barterből. I don't think give is in Chet's vocabulary. Even with the town at stake, he'd still make you barter with him. Jó. I'll be waiting. Megoldom. So you're planning on taking on Joe Cobb's gang. It's a big risk, but I suppose you have to do what you think is right. 17/25, igen. Sneak, az
Semmiből sincs elég. De most... All the more reason for me to Failed. sit this one out. I'll be rooting for you, though. Jó. No, Jó. he's a convict, just without the chains. Said his name was Cobb. Powder gangers is... Most mi a szart csináljak? Be careful out there. What? Level 2. Várjál? Várjál. 12 sneak point, skill point. Azt előm a speechre. Hello. Confident Bachelor. Lady Killer. Swift Learner. Ez nem rossz. És ennyit tudok? Ja, a többi az gondolom mind izé. Nem rank 1. Ezt nem tudom választani. De a Swift Learner ezt tetszik. Úgyhogy done. Na, Feeling tehát... thirsty? I was planning on sitting this one out, but for Ennyi. some reason, I can't help but like you. I'm with you. Let me have a word with a few other folks, and I'll see if I can't round up some more members for this militia you're creating. While everyone does own a gun, we could stand to be a little better equipped. The general store probably has what we need in stock. Kösz. Be careful out there. Menj el. Az a baj, hogy sneakelek. Detected. Nem kell az a pisztoly. Az a köcsög látom úgy. Jó, van úgy, hogy szerzünk egy magnumot, nem lesz azzal baj szerintem. Wait. Evening. Mentünk azért egyet. Hát... Ez a módszer itt is működik, nem csak a Skyrimben. Jaj. Gyönyörű. Van-e hozzá izém? Nulla izém, töltényem van, bazd meg. Jó van. Megnézzük a General Store-t, hát ha van nekik. You must be the one Doc Mitchell was patching up. The way I heard it, I didn't think you'd be walking out of that office. I've got plenty of supplies for sale. Even got some weapon mods. Jó. If you're hurting, Ott van, 15. Mi? Melyik kié? Na ez az enyém, de akkor van. What? Exit. Goodbye. take it easy now. What? Magnum Revolver. Ammo. De nincs mégse. De csak 72 capszem van. Ja, vagy az a... Basz You meg. looking to buy some supplies? And De mi az, hogy 15? Ja, hogy 15... 15 capért venné meg. Hollow Point. Oké. Ez csak 54, oké. Ebből egy van. Ez kemény, geci. Eladhatjuk neki amúgy a haszontalan itemjei. Ez még amúgy hasznos lehet. Például ezt. Grenade Rifle nem akarom használni. De lehet, hogy kelleni fog. Shotgun 467, baszki. Én pisztolyjal akarok. Ez is 130. Oké. 630. Akkor anyját. Mégis 500-at adni fog. Elfogadjuk.
Jó, weapons, plazma, már van plazma pisztolya, mi a fasz? Throwing speed, ezeket én adtam neki. Jó. Mennyi ammom van? 10 mm. 10 mm-esből meg kéne szerintem nekem. De nem van. 9... Na, 9-ese van csak. Ezt a senki házit. Akkor megvesszük azt a 39-et. Elfogadjuk. Thanks. Now just hold on. I never voted to take on the powder gangers. That's a 1,000 cap investment you're talking about. What? Look. Take it easy. Várj, Barter meg a... Special... Skills... Perks, de basszus... General, de akkor skills-ben van? Ja, Barter is van, meg... Speech, ez külön van ez a kettő, basszus. Cseles. Minket van az összeset. Előnöm a speechre. Ez most izé... Aha, ez Ringóhoz visz. Gondolom akkor elkezdődik a támadás. Doc Mitchell-lel még beszélünk. Azt tudja, hogy segít, az imád minket. De hol van? Szavasz, Doki! Welcome back. I had hoped you wouldn't need to come see me again so soon. What can I do for you? Seems like wherever I go, it's always the same. Folks just never leave each other alone. Oh, I'm not much good in a fight with my bum leg. And my supplies are scarce, but I'll give you what I can spare. I ain't got much, but it'll do you more good out there than it will in here. Take what I got. Ooh, doctor's bag. You take care now. Király vagy, Doc? Hogy kell kimenni ebből a szarházból? Kell ez a sapka. Items. Gyönyörű. Wow. Ja, de az, jó, az van equipelve. Azt hittem, hogy mondom, izé. A hátán van a fegyvere, úgyhogy más van equipelve. Ide me... Ja, nem, Easy Pit-tel kell beszélni. Howdy. Too dangerous. Wanna kill all yourselves if I let you touch it. Better to leave it buried. Safer that way. Uh-huh. Guess you know what you're doing. I'll go dig it up and get it ready. You'll have it by the time the fighting starts. Kösz. Yep. Jó, hát a boltos nem tudtam rávenni, de ez van. De mutatod, igen, jó, akkor rá Ringo. Ezt tudom, megoldjuk amúgy. Hát ezért normálon van a játék, hát ne baszakodjunk ennyit. Na Ringókám? Na az édesanyádba vagy. Ne aludjál! Csata lesz. So what's going on? Did Sonny agree to help us?
Well, I guess that means we're ready to go. Unless you think there's something else you can do. Let's do this. All right, I'm ready. Let's do this shit. Time to look alive. The powder gangers are here to play. At least 6, Joe Cobb included. They look pretty mean. Oh, Easy Pete came through with the dynamite. Here's your supply. I really hope I don't blow myself up. I'll be set up near the store. Let's hope that the gang doesn't manage to make it that far. Ja, akkor te nem is fogsz harcolni? Gyönyörű. Na, azt mondja... Próbáljuk már ki a magnumomat. A zsírói... zsíróian beszerzett magnumom. Az már ellenség. Annak tűnik. Nem, nem az. Go, never mind. Ja, ott jön azok. Ezek a félpucérizék. A kurva anyád. Azt a kurva, milyen lassan tölti újra. What? Your reputation is... No one will miss that one. Mi? Meghalt mindenki? I owe you a huge favor for this. Azt adtál 100 These are betőkepet? technically Crimson Caravan funds, but I know they'll understand once I explain things. Nem leszünk gecik. I'll stick around for a bit longer, but I'll be gone in a few days. If you ever visit New Vegas, look me up at the Crimson Caravan camp. Hát ez biztos így lesz. De ez a pisztoly undorító. Maradjunk ennél. Ebből van végtelen ammóm. Ó, hát amúgy... Hát se kellett már lopnom ezt a szart. Mennyi a value-ja? 22, ez lófasz. Stealth boy, hogyne, azt visszük. De ezek a félpucérizék, balfaszok. Hát ez mi a fasz? Takarodj már. Mondjuk a kalapja az baszó. Cigaretta. Ó, Desperado Cowboy, hát azt visszük. Dynamite. A shotgun. Value 44, de mennyi az? 104. Nem akarok elvinni minden szart. Shotgunnal nem akarok lőni. Úgyhogy... a szarokat miért nem adtam el? Na, hát ez gyönyörű. Úgy is nézem előre, csak ott mentek, mert hát ha... FC. Nagyon jó, hogy mindig beleugrik az arcába. Na hát gyönyörűen nézünk ki. Na szóval azokat a... Ja, de az meg nincsen pénze a csávónak. A faszomat. Még egy bárdal jött, hát hagyjál már. Joe Cobb, azt már néztem. Maverick Ganger. Battle Cap. Ennek még valami lőfegyvere volt, azt azért megnézzük. Ja, egy Vermint Rifle. Jó, hát olyanom van, és nem ér sokat, úgyhogy...
Jó. Ennyi. És akkor mi a további feladatom? Jó. Akkor húzhatunk a picsába innen. Ja, de bemegyek az iskolába, ott meg lehet ölni a bogarakat és az XP. Ja, meg Viktorral is beszélhetnék. Ó, beszélek előbb Viktorral. Majd Viktor lehet azt mondja, hogy menjek már, basztolja meg a bogarakat. Szóval Howdy, Viktor. partner. Might I say you're looking fit as a fiddle? Don't mention it. I'm always ready to lend a helping hand to a stranger in need. I was out for a stroll that night when I heard the commotion up the old bone orchard. Saw what looked like a bunch of bad eggs, so I laid low. Once they'd run off, I dug you up to see if you were still kicking. Turns out you were, so I hauled you off to the dock right quick. Can't say that I'm familiar with the rascals. Some of the fine folks in town might be able to help you out with that. Hát senki se tudott. Jó. Happy trails! Megyünk ide. És lelőjük a bogarakat. Szóval mentünk egyet, hát ha... Szerencsére egy hitelem őket. Hát mondjuk ha... Nem találom el őket akkor. Ennyi? De itt tuti van baszó loot. Aha. Toolbox. Hát vegyünk mindent. Ja, ez mondjuk üres. Ja, itt egy szép, bazd meg. Wow. Force lock, ilyen van. Jó, baseball, bobby pin, battle cap. Nagyon jó, mentáció, hát reward money, hát a money. Ez nem tudok beszélni. Stat boy, super steam pack az jöhet. Metal box, striker, hát ez nem akarok minden szemetet elvinni. Szépen menedzseljük az inventoryt, ami fontos, azt visszük. De lehet, hogy el kéne vinni minden szemetet, mert abból tudok majd dolgokat craftolni, de max nem craftolok dolgokat. Na. Lehet Sunny Smiles-t meg kellett volna kérdezni, hogy merre menjek, de szorok rá. Az egy, lehet, hogy úgy fontos információ lett volna, de most már mindegy. Én már vissza nem megyek. Ja, itt a betonút, azon kéne menni. Az mi? Vidám park, vagy mi a fasz? Vagy oda kell mennem? Jó, elhagytuk Good Springs-et.
Menjünk Primbe. Ó, ott vannak ilyen NCR, vagy mi a faszom a nevük? Aha, és már ellenségesek is. Talán úgy már a... jó. What? Ja nem, ez egy ezek powdered gangberek voltak. Mert ugye gyakorlatilag ugyanaz. Jó. És itt van egy kis campjük. Milyen ez üres. Oh! What? De mi az, hogy Lost Karma? Hát meg akartak ölni. Hát baszki. Hát alszak egyet. What? Ja, dupla. Dinamit. De azt is megint ellopom, azt megint... Persze, robb majd rám te is. Hát nem akarok karmát veszíteni. Jézus, az milyen állat? Takarodj már. Gecko Hunter. Forleg. Aha, de most már zavarja, hogy lövöm. Nem kéne úgy pazarolni az ammót. Még ezt a szart is miért nem tudom megjavítani? Azt mondjuk nem tudom. Tehát, hogy mert nem tudom megjavítani. Lehet azért meg kéne hozzá valami repair kit, vagy valami hasonló. I guess. Radiation. Ez itt futkosnak ezek a kis szarok. A faszom bele. És mi itt? Meg kiszúrt ez a... Bloat Fly, vagy minek hívják? De nem nagyon agresszív, azt nézem. A faszom gekkók is. Futkosnak, mint a hülyék. Nem támad meg. Hát elfut. Az egy red roach. Ja, hát halott mondjuk, szóval. Nem tudom miért lövök rá. Ja, de ez beakad, ahogy nézem minden reloadnál. Ez talán az animation. Azért mert szar állapotban van a fegyver. Hey, where the hell do you think you're going? Prim is off limits. Some convicts from the prison up the road have taken over the town. Everyone inside is either dead or in hiding. What's more, there are two tribes of raiders causing trouble in this area as well. You'd be safer heading back up to Good Springs. Na majd én szétcsapok közöttük. It's your ass. Don't say you weren't warned. De nem... Hát fasz tudja, de csak be kell ide jönnöm, ez a feladat. De hol kell ide bejönni? Már ott elbukok, hogy nem találok be a városba, bazd meg. Aha, de... what? Lehet, hogy tovább kéne csak mennem. És én vagyok a hülye, de hát... Hát nekem úgy tűnik, mintha át kéne menni azon a hídon.
Jajjaj. De fel tudom venni amúgy. Vagy hát diffuse-olni. Jó. Hát elővehetnénk a fegyvert. Fent. Lehet feljebb kéne menni a difficulty-t. Tökölj már meg. Ez így elég könnyűnek tűnik. Bár lehetne, ahogy csak basszó üzem van. Basszó armorom van. Amúgy tuti az. Mindjárt le is cserélem, ezt megnézzük úgy, mire megyek. Hát, meg 12, ennek 8. 4. És akkor ami volt, az meg 0. Legyen ez. Kicsit azért mégis kevésbé OP. És ide be kéne mennem? Oké. Casino. I don't know what it was brought you to Prim, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell. Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Prim going on 8 years now, thick and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth with things like they are. I also run the local Mojave Express outpost. Well, I don't got any work right now, sorry to say. I'll tell you whatever I can. You have a delivery order you can show me? Ja, van. Oh, so you're talking about one of them packages. That job had strange written all over it, but we couldn't turn down the caps. That cowboy robot had us hire 6 couriers. Each was carrying something a little different. Pair of dice, chess piece, that kind of stuff. Last word I have from the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Well, that's where you came in. Cancelled. Yeah, I got this look when he saw you next down on the courier list. His expression turned right around. Asked me if your name was for real. I said, sure as like a rain, you were still kicking. Then he turned down the job, just like that. I asked if he was sure it was good money. No, let Courier 6 carry the package. That's what he said. Like the Mojave'd sort you out or something. Then he just up and walked out. No idea. Sounds like you two had a history for him to act like that. And turn down the money, too. Hope he didn't see any trouble in that package of yours. Maybe he thought your name was bad luck. Enough for me to say. Bad luck, Dickes man. Well, now that you mentioned it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Con misfits. They was talking about a chip. Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on him, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through. He may have heard where they were going. Köztesó. Miért mondja ezt mindenki? Csak azért, mert egyszer előttek. De mindenki ki előhúzott fegyverrel járkál.
Bazeg ez a két ember volt az a nagy tabula a városban, hát takarodj már. Ez mindenki el van rejtőzve, azért mert járkált itt két fickó zével. Ó, bassz meg. Olyan így se fogy jobban a életem. Guns plusz 2. De csak egyes ugye izéje. De azért mondom, hogy elég OP cuccaim vannak. De hülye vagy? Gec, mit csinál azzal a dinamittal? Hát bazd meg. És volt nála egy puska, bazd meg, de nem. Fut felém egy dinamittal. Jézusom. Kurva nem tudom kinyitni. Ja, nem olyan egyszerű széfeket kinyitni. De azt hiszem raktam arra is, nem? Ja, raktam a lockpickre, mert csak 75-ös lockpick kell hozzá, nekem meg mindjárt megnézzük, hanyas. Stats. 40-es. Nem is olyan rossz. Door to prim. De nem, nekem itt bent kell valamit csinálnom. Valakivel beszélnem kell, nem? Maintenance store. De azért amúgy az poén, hogy a Fallout 4 még csutka ugyanaz az animációja a lockpicknek. Csak ez ilyen New Vegas lockpicking on drugs, vagy on speed, mert végtelen sebességgel. Oh shit. Azt a kurva! Takarodj már. Így. Stimpeket benyomok. Lehet használni kéne ezt is. Ne akadjon már be. Na, tab. Nem hílel azért annyit ez a stimpek. Mindenki legugolva lő. Ez is vicces azért. Na, ez 6 év, amíg újra tölti! Dögölj már meg, hát. De ez azért kemény fight volt most. Jó, de legalább level up-olt a királyság. Guns. Lockpick, medicine. Repair. Szerintem az kelleni fog. De minden skill kelleni fog itt, az a durva. Incinerator, hú, meg jó, hogy nem használta a kurva anyját.
De amúgy... Idióta vagyok, mert... De ez sincsen jó conditionbe. Fasz mindegy, de... Olyasmit kéne használni. Hát meg a 9 mm-es pisztolyhoz van végtelen töltényem, tehát... de ez mondjuk máshogy néz ki. What? Több, vagy az nem az a 10, ja, az a 10 mm-es volt, amilyen idiótán nézett ki. Ez 32 a damage, ennek csak 16. De 51 a DPS. Ja, a fasz, ennek 9 a damage. Jó, hát ennek sokkal több. Ó, ja. Hát... Jó, hát vele kell beszélni nyilván. Mi fasz. Azért csak körbe nézek. Bír. Atomic cocktail, ez jól hangzik, azt elviszem. Be tudok inni? Nem. Itt mondjuk van egy ágy. Szegényben ez meg ott van megkötözve, én meg eljövök aludni egy órát. Mindegy, addig jó, amíg ott van, nem mászkál el. Vending machine. Nem kőkösz. I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers, but my hands are numb. Why, yes I am. It's a pleasure to meet you. I'm in a bit of a predicament here. I'd be most appreciative if you'd set me free. Indeed I do, good sir. And I would be thrilled to share that information with you as soon as I am released from captivity. Jó van. Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now. The air is a little close in here. Oh, why, of course. I'd never let you find my kidnappers with my help. Without it. You lead the way. Te fasz, ez mekkora egy patkány amúgy. Jézus. Most mit csinálja? De inkább mondja. If we were to miss a convict or two in here, who'd know the difference? I just hope I won't have to use it. Ó, neki fegyvere, hát takarodj már. And depart we will. Most csak ki kell menni vele? Ezt meg. Aztán ennek mi értelme? Hát már megöltem mindenkit. Ó, ja, hogy itt még nem voltam. Akkor csak megölünk mindenkit. Business Steve Hotel. Menjünk. Vending machine. Ó, Nuka Cola. Ezt kerestem. Jó. What? Ez jó gyorsan meghalt. What? Wait. Ez sebzi a legtöbbet? 51, ja, de ez a DPS, jó, 16 dam. 27 DPS, mennyi a dam? 13, igen, bazd meg, ez sebzi a legtöbbet. Nyilván, a kurva anyját cheates fegyver. Jó, használjuk a 9 mm-es. Ezt meg eldobom. Nem akarok ilyen basszus. Ilyen DLC-vel oda cheatelt valami, hát semmi értelme.
De ezt még nem is értem amúgy, hogy miért ilyen a DLC, hogy ilyen ad ilyen cheates itemeket, hát. Ott, innen jöttem. Ez nem nyílik. Ja de, lol. What? Ezt jól megöltük. Chat. Steampack az mindenképp. Ez is beakad, bazd meg. Van ki. Ez biztos jó lesz valamire. Bazd meg. Hova mész? Tess, azt a kurva! Ez amúgy menő, hogy be tudnak akadni a fegyverek. Jó, oda gondolom a lifttel megyek fel, vagy hogy? Hogy kell, vagy itt? Valahogy felszenvedem magam. Hát, nem, itt nem fogom tudni. Nem, igen, itt a lift. Ezzel nem bírok rendesen körülnézni. Aha, itt fel tudok menni, oké. Itt is van egy szoba. Mondjuk ez üres. Már lebeldeznek. Jézus, hát hagyjál már nekem is. Részlet RCV. Ezek honnan jönnek? Na hol lehetett fölmenni? Nyilván már itt faszom se tudja. Azt a baszólót hol van? Itt van két psycho. Azt ennyi? Azt aludjak egy órát? Nekem így is jó. Nézzük az emeletet. Semmi értékes. Hát jó van, itt nincs semmi. Itt ugrott le az a két szerencsecsomag. Ó, két Nuka-Cola. Már megérte. Jó, hát menjünk a lifthez. Aha. Jó van, nem tudom megjavítani. Na jó, meg kimegyünk az épületből, aztán abba is hagyjuk, vagy hát hagyom. És legközelebb innen folytatjuk. Még beszélek ezzel a szerencsecsomaggal. De hol a kijárat? What? Innen jöttem. Hogy mentem egy kört? Nem értem.
Én ezt itt most nem értem. Hát végigbe lehetett volna menni. Ja? Nem, ez a lift. Aha, ez itt oké. Howdy. Hát, howdy. Well, that was quite an adventure. We taught those convicts a thing or two, didn't we? Certainly. Breaking myself out of a hostage situation. Not to diminish your role in it, of course, but it was quite thrilling. Problem is, there's still no law in Prim. What are we to do the next time ruffians menace us and hold us hostage? Inkább beszélje már a kockás szútos faszkalapról. I was performing recon, gathering information on some of the powder gangers, when some great cons arrived with your friend in the suit. They were talking about some delivery they took from a courier. I assume that was you? They said they'd be heading through Nipton to Novak to meet a contact there. Kösz. Mi? Most... Miért ide mutat be a... Ja, nem. Jó, majd, oké, ja, ezt megcsináljuk legközelebb. Úgyhogy mentek egyet. What? Csak 1000 szívem lehet. Jó, és akkor legközelebb innen folytatjuk. Úgyhogy köszi a figyelmet, és szevasztok. Ezt a képernyőt keresem. Na hello!